Sziasztok, én Burix vagyok, és ez pedig itt a MesterMC Sky PvP 6-os szervere. És akkor hát játszunk egy jó nagyot. Na mindegy, akkor játszunk szerintem. Nem tudom hány perces legyen ez a videó, kéne egy fight, de nem hiszem, hogy ilyenkor lesznek kint, bár nem tudom. Vagy egyszerűen menjünk campen, szerintem az lesz a legjobb. Nem jönnek sokan, és hát igen. Csé. Na, hogy szopjál le. Csé. Dögölj meg. PS. Hát nem nagyon fogok beszélni, nem mindegy, nézzétek a videót. Vártok egy textúrát. Csicska. Anyádat, PLS. Aj, menj már a gecibe, basszalak meg. Na. Szórakozzat a faszommal. És csicska. Nem dobok még magamra erőt. De te hullasz. Így. Sokan kérdezitek, hogy miért nem váltok már skint. Hát, nem tudom. Én azt szeretem. Most minek kell váltogatni skint? Látom, csomó mindenki mindig skint váltogat, de hogy minek, azt így szerintem kurvára nem értem. Mert nem éri meg. Hát 4 perce megy a videó. De a textúrával fogok játszani, mert az menő. Na hát így még jobban laggolok. Hát kurva jó. Akkor mondjuk rakjuk be Burix V2-t, és az angolosítót, de... Akkor berakom a Podus Packet, hát azzal nem laggolok, de... Szerintem laggolni fogok, de mindegy. Igen, 5 perce megy a videó, hát... Remélem nem löktek le. Hát nem. Ez jó kis textúra, majd valamit csinálni fogok, hogy ne nagyon laggoljak, de oké, hát. De ez így fog menni, hogy laggolok. Ami nem is annyira laggolok most. Ez így kurvára nem jó van.
Na, hát így fogom végighúzni a videót. Klikk, gyors klikk. Gyere már, na, ilyen szetteseket megölök, és akkor mondjátok, hogy mindjárt ölök ilyen kis defol köcsögöket. Azért, legyen mit kérdezni a kurva anyádat. Egyébként meg ennyi pénzem van. Szop, ide laggulok. Na, hol vagy te kis geci? És erre elmegy innen, érted? Faszomat. Még lagba is tudom nyomni PvP. Hát 6 perce megy a videó, szerintem ez olyan 10 perces lesz, az annyi elég szerintem bőven. És akkor majd, na. Hullott? Te is hullasz? Oké. Komoly kardja volt. Ez komoly kard. Hallod? Ezt nézd már. Ezzel fogok járni. Na. A zenének vége. Na mindegy. 42 kukáztam el, és 49 van, 7 perce megy a videó. Még menni fog egy pár percig. Köcsög, ulasz, PLS, ez. Oké. Tajicska, hullasz. Tanuljál meg, keringő. Kidobtuk a E140-et. Nehogy még vádoljanak, tudod. Egyébként én olyan kardra szoktam bemenni kamerába, hogy sújtott élőt és tör 3 van még rajta, mert az sokat visz, megkoptat is nagyon. Megzsákmányt szoktam még tenni rá, de az nagyon ritka esetben van. Hát igen. Na még ezt itt megöljük. Még mindig csak 8 percen megy a videó. És még 2 percig menni is fog. Sajt. Buzix. Hát sokan mondjátok rám, hogy én buzix vagyok, meg ilyesmi. Kérdezitek, hogy mióta van meg ez a rang. Hát igazából 6 hónapja van. Nem 6 hónapja, nem csak 4 hónapja van meg ez a kurva rang. És most vettem még B-t, szóval hosszabbítani fogom. Meg gyűlt is össze, így adogattam el kiteket. És akkor jó, az nagyon néz az István. De nem mindegy, hát... Egy percig fog még menni a videó. Hát szerintem akkor el is megyek és elbúcsúzok tőletek. Nem így hagyjuk. És majd meg fogom nézni, hogy melyik textúrával nem laggolok, mert ez így... az milyen melles volt? Prot 2. Azt hittem Prot 3, Tör 3. Prot 2, Tör 3. Prot 3, Tör. Mindegy, hagyjuk. Hát akkor szerintem, na mindegy, ez a videó ennyi lett volna. Én Burix voltam, és ilyen a szettem. És itt a pótszettek. Na mindegy, Burix volt. Sziasztok. Sziasztok. Sziasztok.